Sziasztok! Folytatódjon a termékbemutató videósorozatunk, nem mással, mint a Jayco legújabb modelljével, a Jayco 5-össel. Nézzük meg gyorsan, hogy mit lejt az autó kívül és belül. Az autó hossza 4380 mm, magassága 1650 mm, szélessége pedig 1860 mm. Ha az autó elejére tekintünk, a jól megszokott Jayco stílusjegyekkel találkozunk. Vízesés stílusú első hűtőrács, oldalsó, keskeny szűk fényszórók és robosztus első lökhárító. Mielőtt tovább haladnánk, nézzük meg a Jayco 5 fényezés opcióit. Az alábbi szín az alpesi zöld névre hallgat, ezen kívül még 4 másik szín elérhető, a hófehér, a gleccserkék, a titánszürke és a kanyonfekete. Mielőtt beülnénk az autóba, nézzük meg, mit lejt a motorháztető. Az Omoda Jayco palettához megszokottan itt is teleszkópos motorháztető nyitást kapunk, hogy a kényelmi funkciókat növeljük. Ezen kívül az autóban a megszokott 1.6-os turbós benzines motor van, amihez egy 7 fokozatú dupla kuplungos váltó társul. Ez együtt egy 145 lóerő teljesítmény leadására képes, amit egy 51 literes üzemanyag tartály lát el. A Jayco 5 benzines modell csomagtere 384 liter. A csomagtérben találunk 4 darab rögzítőpontot, valamint 2 darab akasztót. Ezen kívül van egy nyílásunk, ahova opcióként lámpát tudunk vásárolni, ami kültéri világításként is tud szolgálni. Ezen kívül a csomagtérben még találunk egy 12 voltos csatlakozót és 2 extra tárolórekeszt, ami további opcionális pakolási lehetőséget biztosít számunkra. És nézzük az autó belterét. Kétféle belső színopciónk van, az egyik az itt látható hamufehér és a fekete belső tér. Az autóban van 4 darab Isofix rögzítési pont, amiket felnyitva elhelyezhettük a gyereküléseket mindkét oldalon. Ha megnézzük az autónak a hátsó részét, van 2 darab szellőzőnyílásunk, egy USB-A csatlakozó nyílásunk. A Jayco 5 vezető oldali ülésére érkezve, ha beülünk, egyből ránk köszön a 8,8 szoros digitális műszerfal, ami mellett egy 13,2-szoros infotainment kijelző található. Ha körbenézünk az autóban, egyből kiszúrja a szemünket a Sony felirat, az autó egy 8 hangszórós Sony audio rendszerrel érkezik. Ezen kívül találunk még egyéb fizikai gombokat, visszapillantó tükörállítás, ablakemelő, elektromos állítás, és ami még fontos és kiemelendő, hogy az vezető oldali ülés és az utas oldali ülés 6 irányba elektromosan állítható. Az autó belső terét, ha megnézzük, kapunk 2 darab pohártartót, a könyöklőbe egy tárolórekeszt, ami szintén hűthető, és a pohártartók előtt elhelyezkedik 2 telefontartó. A vezető oldalhoz közelebbi rész az egy vezeték nélküli töltőállomás is, ami 50 watt teljesítménnyel tud tölteni, valamint ez hűti a telefonkészüléket is töltés közben. Ezen kívül az infotainment kijelző alatt találjuk a fizikai gombainkat, a fizikai gombjaink közül van egy módválasztónk, van egy elakadásjelzőnk és egy központi zár gombunk. A infotainment kijelző mögött találunk még egy tárolórekeszt, ahova szintén el tudjuk helyezni a mobiltelefonunkat, valamint minden alatt egy nagyobb tároló résszel is találkozunk a jól megszokott módon, ami mellett található egy USB-C és egy USB-A nyílás is. Mielőtt a kormánygombokról beszélnénk, gyorsan említsük meg a megújult dizájnú Jayco kulcsunkat is. Elől megtalálható a Jayco felirat, valamint a másik oldalán a megszokott nyitásgomb, távoli csomagtérnyitásgomb, zárásgomb és a távoli indításgomb. És nézzük meg a multifunkciós kormánykeréknek a gombjait. Alapból egy csapott dizájnú kormánykerékkel találkozunk, ahol a bal kezünkön a vezetéstámogató asszisztenseket tudjuk állítani, legyen szó akár adaptív tempomatról, vagy sávtartó asszisztensről, mind a kettőt innen tudjuk kibekapcsolni, vagy még a főmenüből. Ezen kívül jobb kezünkről tudjuk az infotainment kijelző hangerejét szabályozni, valamint a 2 egymást átfedő csempével tudjuk azokat az adatokat megjeleníteni előttünk, amit a digitális műszerfalon szeretnénk látni. Ez lehet pillanatnyi üzemanyagfogyasztás, guminyomás, lehet az aktuális zene, vagy még az indítás óta megtett vezetési adatok. Itt ugye néz nekünk egy átlagkilométert, egy fogyasztást, egy átlag megtett utat és egy időtartamot, valamint egy visszaállítás óta lévő fogyasztási adatokat fog még megjeleníteni előttünk. Akkor nézzük meg az infotainment kijelzőt. Ugye megkapjuk a jól megszokott Jayco stílusú infotainment kijelzőt és szoftvert.
Ugye az autóba elérhető a vezeték nélküli Apple CarPlay és Android Auto. Hogyha az autó ikonra kattintunk, akkor a jármű beállítások között válogathatunk. Ugye az első menüpontunk a gyors vezérlés, itt tudjuk beállítani azokat a funkciókat, amiket leggyorsabban szeretnénk elérni, ablaknyitás-zárás, centrálzárnyitás-zárás, akár innen is tudunk vezetési üzemmód közül választani. Ha tovább megyünk, a jármű beállításoknál tudunk olyanokat beállítani, mint ablaktörlő érzékenység, ajtózárási beállítások, valamint ugyanígy tudjuk még a kormányzási erőt, a kormányzási üzemmódok közül is választani, valamint a guminyomást is innen tudjuk visszaállítani. Innen is tudunk még olyat, hogy a visszapillantó tükrök automatikus behajtása bekapcsolva maradjon meg kikapcsolva, ugye ez autózárásra történik meg, hogyha ezt a funkciót kikapcsoljuk és bezárjuk az autót, akkor a visszapillantó tükrök vagy nyitva vagy zárva maradnak. Ezen kívül a következő menüpont alatt tudjuk az összes vezetés támogató rendszert teljesen kibekapcsolni. Fontos megjegyezni, ez motor indításkor újra bekapcsol, így érdemes, hogyha vannak olyan dolgok, amiket nem szeretnénk használni, azonnal kivenni induláskor. Erre majd fogok mutatni egy gyorsabb elérés funkciót, amit amúgy majd egy bal oldali lehúzással tudunk elérni. Ezen kívül vannak hangulatvilágítás opcióink is, többféle színből tudunk ugyanúgy válogatni, vagy egyedileg konfigurálni. Van egy Bluetooth beállításunk, van egy hangzásunk, a hangzáson belül tudjuk ugye a 8 hangszórónak a különböző funkcióit és beállításait személyre szabni. A hangnál az intelligens hangvezérlést tudjuk állítani, és annak különböző reakció idejeit tudjuk még kibekapcsolni, ezt amúgy kormányról is el tudjuk érni. A kijelzőn belül tudunk olyat választani, hogy kijelző mód, itt meg kell jegyezni azt, hogy a digitális kijelző egyféle megjelenítési móddal működik, viszont a kijelzőnek tudunk választani olyat, hogy sötét, világos vagy autó, ugye világosban a világosabb háttér jelenik meg, sötétben pedig a sötétebb háttér, az autóra kattintva pedig automatikusan fogja a rendszer kiválasztani, éppen napszakhoz illően vagy fényre reagálva, hogy melyik megjelenítési módot állítsa be számunkra. Itt kapunk rendszerinformációt, ahol a dátumformátumot tudjuk beállítani, valamint olyan egységértékeket, amivel szeretnénk, hogy megjelenítse az adatokat nekünk az autó, valamint itt tudjuk elérni azt, hogy éppen melyik szoftver vagy verziószámmal üzemel az infotainment kijelzőnk. Az autóban van egy olyan egyedi funkció, ami eddig még nem jelent meg a Jayco modellekben, az a karaoke funkció. Ugye az autóhoz megvásárolható tartozékként egy mikrofon, ami zajszűrési technológiára is képes. Ez azt jelenti, hogy további szórakoztatási lehetőségek nyílnak meg előttünk, a szabadtéri aktivitások mellett egy úgymond karaoke szobát is létre tudunk hozni az autón belül, ezáltal tovább növelve a szórakoztatási opciók számát. Ezen kívül, ami még megtalálható az autóban, a megszokott csempék. Ezeket a csempéket egyedileg személyre lehet szabni, hogyha én behúzom ide az autó ikont, akkor kicserélődik az ülések ikon, és így a járműbeállítások lesz a gyors elérés menüsoron nekünk. Ezen kívül itt tudjuk még elérni a párátlanítás funkciókat is, ugyanúgy ezt is, ha szeretnénk, tudjuk egyéb más gyors gombokra cserélni. Ha én a hangerőt szeretném, akkor rajta tartom az ujjamat, és áthúzom, kicseréli magát a rendszer, és a hangerő szabályzás lesz elérhető. És akkor az egyik legfontosabb része az infotainment kijelzőnek, és magának az autó működtetésének az az irányító központ, amit most már ugye eddig a jobb oldal lehúzásával volt elérhető, most már vezető oldalhoz közelebbi oldal lehúzásával elérhető, tehát a bal oldalt, a főképernyőt lehúzzuk, elérhetővé válik az irányító központ. Ez azért is fontos, mert itt tudjuk leggyorsabban elérni és kikapcsolni azokat, vagy esetleg bekapcsolni azokat a funkciókat, amikre leggyakrabban szükségünk van. Legyen szó itt akár az autóholdról, legyen szó itt akár a start-stop gombról, legyen szó itt a vezetőfigyelő rendszerről, a táblafelismerő rendszerről, a sávtartó asszisztensről. Ha lehúzzuk a bal oldali menüpontot, akkor mi ezt igazából gombnyomásra azonnal ki tudjuk kapcsolni. Ezek a funkciók amúgy visszakapcsolnak, ilyen mondjuk a start-stop, a sávtartó asszisztens vagy a táblafelismerő. Hogyha az autóhold funkciót bekapcsolva hagyom, akkor az állandó marad és bekapcsolva fog maradni újabb motorindításkor is.
Ezeknek a paneleknek szintén van személyre szabhatósága. Itt, hogyha a jobb oldalt benyomom, akkor ki tudom választani azt, hogy mondjuk leveszem a kijelző kikapcsolás gombot, és visszateszem helyette a hangulatvilágítás gombot, így a hangulatvilágítás gomb és annak gyors elérése lesz számunkra elérhető az irányító központban. Két fontos dolog a Jayco 5-tel kapcsolatban. Az egyik, hogy kisállatbarát belső térrel rendelkezik, ami TÜV tanúsítvánnyal van igazolva. Ez azt jelenti, hogy az oldalborítás, valamint az üléskárpit szennyeződés és karcálló. És a másik, hogy a Jayco 5 egy 1,45 négyzetméteres üvegpanoráma tetővel érkezik, ami minden modellnél alapból elérhető, hiszen egyféle felszereltségi szinttel érkezik Magyarországra. Köszönjük, hogy megnéztétek a termékbemutató videónkat, bármi kérdés esetén írjatok nekünk Facebookon vagy itt a komment szekcióban.